Piros, nagy köttájogok közül sunyított rám a csalfanap, midőn így szólék. Kejj és légy szabad! Tán Budapesten, talán máshol. Alig emlékezek valamire a néhai világból, de szomorúan föltámadtam. Síromsziklái szétgurultak, füstölt a golgota, s kiléptem föltámadottan, tétován, mély sárkány sírjából a múltnak, s mint akinek kevés a vére, elindultam új apostolok keresésére. Vihar s üvöltő tátraerdők voltak az én tamásaim, kik sebeimnek nyílásain ujjaikat mártván benyúltak. Ködök szálltanak, s ködökön át megromoltan és feledőn hagytam el a múltat. És megint szólék. Én nem tudom, ki vagyok. Éltem, -e? élek, valakinek neve vagyok, vagy örököse egy halott szomorú nevének. Lázamat az est, postámot a posta, mintha régen-régen hozná, úgy hozza. De jött a reggel, fázva rém lett. És én nem tudtam, micsoda emlékek tarlójáról jött ez a reggel. És sebeimet tapogattam, fájtak, égtek, förtelmesen. De mikor kaptam, hogyha kaptam? Hol jártam én? Hát éltem már én? Ki sírhat mostán én miattam? Ki vagyok? És merre megyek? Aztán bolyongtam. Tóth Zsoltárok harsogtak a fenyvesekben, Micsoda Zsoltárt is tudtam én kedvesebben valamikor. Csak hallgatok, mert már mindent elfeledtem. Hallom, hogy távolból érkeznek ide mások. De hol a távol? Hol a közel? S hol vannak köztük állomások? és mintha sose jöttem volna, s csak itt vagyok. Szemek, levelek, táviratok, nem tudom, miért keresnek. Én nem tudom, miért néznek rám kutató arcok. Arcomon nincsen régi írás, s a régi harcok nagy legendája elmosódott vén arcomon, vén fejemen. Olyan vagyok, mint rosszul kezdett, és meg se kezdett szerelem. Szőke leány szent ifjú cédrus büszkélkedik fényes napon néha előttem, s fogcsikorgatva hallgatagon rohanok messze tőle én. Emlékezek vagy csak fájok, ha élnék, ha szeretne, ha volnék. Gondolkozom, jányom lehetne. És amott egy-két virágos hajú asszonyra nézek álmilkodva. Ó, mintha egyszer bolondja lettem volna fiatalnak, ilyennek, párnak. Idegenek, és kire várnak? Beszélnek hozzám, cirógatnak, kandi szemekkel, és úgy érzem, hogy hátam mögött áll egy idegen, másik ember, hozzá beszélnek. Valami úgy fog, mint rabot, mint alvajárót a tetőn kit én is nézek reszketőn, mint furcsa távolit, és amit én mondok, oly hűvös, mint jégbarlangba ordítón besivító viharszavak. Valahol hóban elakadt, valami messze hómezőn, az én régi valóm. És csitt, amott tenger vonít régi fájást, irgalmatlant és távolit, de ez a tenger fenyves erdő. Igen, tengerek, városok, asszonyok, vágyok föllebegnek, s rajtuk Párizs a korona. Ragyogóbbak, szebbek, mint a legforróbb látomások. Volt-e hozzájuk közöm egykor? Vagy ezt mind mások ölelték és csodálták? Ó, jaj, annak aki feltámad, és nem érzi önnön életét. Beszédje kongó báb beszéd, s báb színpad bábja ő maga. Kérdés, kísértés és titok. Én azt várom, valaki majd hívni fog, és édes meleg szája súgja meg majd, hogy ki vagyok. Itt tó van a tátra ölén, csillogó, tiszta, vad. Keresem benne a századokat, az életemet, a sírtároldalokat. Keresem magam közelségét, a szállaló időt, s a tükröt, a varázsosat, a megismertetőt. És megáll az élet, és tudom, hogy most már semmi sincs. Senki sem él, és semmi sem igaz. Keshet vén vigyorogatóból és nem tudom, ki az. Föltámadtam. Jaj, föltámadtam.